Nemrég számoltunk be arról, hogy az alapítvány két egymástól független akciót hirdetett az adventi időszakban. Az egyik, melyet a Figyi Café csapata irányít, hogy élelmiszert, játékot és ruhaneműt gyűjtsenek, melyet egy ózongenerátor segítségével fertőtlenítenek egy szegedi felajánlásnak köszönhetően. Azoknak, akik pénzadományokkal kívánják támogatni a nehéz sorsban élőket, az Angyalsóhaj Alapítvány egy naptárral készült az idei év legmeghittebb pillanatait bemutatva. Most 200 naptárat helyezünk ki, de természetesen ugyanennek a naptárnak a megküldésével fordulunk a vállalkozók felé is, és kérni fogjuk, hogy lehetőség szerint ennek a naptárnak a fejében támogatást nyújtsanak ők is pénzbelit az alapítványunk javára azért, hogy minél több, minél értékesebb ajándékokkal tudjuk meglepni a makói nehéz sorsú családokat. Elsősorban azokat kértük, olyan családokat kértünk az Egyesített Népjóléti Intézménytől, ahol most kifejezetten a pandémiás helyzet okozott kritikus élethelyzetet, tehát a szülők elvesztették a munkahelyüket, vagy olyan nehéz helyzetbe kerültek, hogy most mindenképpen szegényebb lenne a karácsonyuk. A naptárakat és a gyűjtődobozokat Varga Márta, dr. Jeszenszky Diana kuratóriumi taggal együtt osztotta szét kedden. A sajtó képviselői a Csipkesoron található Perfect Barbershopba és a Papaja divatáru üzletbe kísérték el őket. Szabó Tamás és Tótkása Angéla teljes válszélességgel támogatják az alapítvány munkáját. Nagyon örültünk neki, hogy beállhatunk e mögé a kezdeményezés mögé. Úgy gondolom, hogy egy nagyon jó célt szolgál, főleg ilyen nehéz időkben ez az egész gyűjtés, úgyhogy abban biztosak vagyunk, hogy a vendégeinkkel nem fog múlni a rászorulóknak a boldogulása, és reméljük, hogy az összegyűjtött összeg az jó helyre kerül. Minden embernek szerintem van mélypontja, van, amikor lelki, van, amikor anyagi segítségre szorul. Én mindig kaptam, vagy föntről, vagy a barátoktól, vagy a családtól, és én tudom, hogy ez nekem milyen fontos volt, és ezért szeretném ezt továbbvinni. A forgatás alkalmával azt is megtudtuk, hogy a kezdeményezés mögé állt a Hello Me bár és klub is, akik egy üveg limitált kiadású, sorszámozott, magyar kézműves alkoholos italt bocsájtottak licitre hivatalos Facebook oldalukon. Erre a téteket december 6-áig várják. A bevétel teljes összegét az alapítvány részére ajánlják majd fel. Jelenleg egy debreceni lakos vezeti a listát. Továbbá arról is örömmel számoltak be, hogy Makó mellett érkezett már felajánlás Kiszombornról, Szegedről és Orosházáról is.